Sziasztok! Ez egy előtte-utána videó. Anya szeretett volna egy ilyet készíteni. Utoljára júniusban jártam kutya kozmetikában, úgyhogy ideje meglátogatnom Reginát a Forever kutya kozmetikába. Most így nézek ki, mint egy kis pufóka. Szerintetek oda találok? Mert szerintem igen. Nagyon jó a szimatom a júti falatra. Regina mindig elhalmoz engem, amit én nagyon imádok benne. Szerintem már is megérkezünk. Ó, itt is vagyunk. Vagy mégsem ez az ajtó? Hoppá, de valószínűleg nagyon jó a szimatom. Na, anya, engedj be. Ó, szia, anya, látom, hogy megérkeztél, nagyon örülök neked. De most inkább Reginától kérek szépen még beauty falatot. Hát mert amit ő ad, az valami isteni finom. Reggel úgyis csak 30 g ropit kaptam. Most ideje bepótolnom. És szerintem estére úgysem kapok többet 30 g-nál. Igaz? Szóval ez most jár nekem, hiszen jól viselkedtem. Hogy érted, anya, hogy menjünk haza? Hát még nem adtad nekem oda a nyuszis júti falatot. Így hagytál megint 1,5 órára. Azt hiszed, hogy ez büntetlenül megúszhatod? Hát nem. Tudd meg, nagyon el vagyok keseredve, hogy mindig ezt csinálod velem. És ne gyere megint azzal, hogyha ott maradsz velem, akkor hisztizek. Na, nézzétek, milyen szép vagyok. Csinos. És már nincs melegem. Ugye milyen jól nézek ki? Köszönöm szépen. Puszi!